Ez még mindig a középkategória egyik meghatározó autója. Ahogy a műsor elején is mondtam, nem véletlen tehát, hogy évente nem kevesebb, mint 1 millió darab ilyen Focus talál gazdára. Azt gondolom, a vásárlók nem tévednek. Nézzük meg, beülve, vajon tud-e ez az autó jobb lenni, mint az előtt modell? Nos, tehát amikor beszálltunk az autóba, akkor még kívül azt beszélgettük, hogy 1 millió darabot adtak el az elmúlt időszakban ebből az autóból minden egyes évben. Azóta megtudtam a Fordosoktól, hogy ez összességében ez a szám, mióta a Focus létezik, nem kevesebb, mint 12 millió darab, ami azért nagyon érdekes, mert ebből a felét Európában értékesítették, tehát akár onnan nézzük 7 millió darab ilyen Focus, illetve nem ilyen, de ugye az előtt modellek összessége rohangál már az európai utakon. 140 országban értékesítik a világon, tehát azt kell mondanunk, hogy gyakorlatilag azért, hogyha elmegyünk a világon bármilyen országban, szerintem találkozhatunk Focusszal, és még a magyar piacon is egy nagyon fontos szereplő, hiszen a magyar eladásoknak nem kevesebb, mint 25%-a adódik ebből az alsó középkategóriából a Ford számára, és ez azt jelenti, hogy egyébként az új autóból még megtudtuk 3000 darabot szeretnének 2015-ben értékesíteni. Ugye azt is elmondtam már, hogy 2014 azaz gyakorlatilag 2014 végén, októberétől már elérhető az autó a magyar kereskedésekben, rendelhető, és novemberben át is fogják adni az első pár darabot. De az igazi első teljes év ugye 2015 lesz, amikor 3000 darab értékesítésre számít a Ford. Azt is megtudtuk a vezetőségtől, hogy a tavalyi évben a 72 000 értékesített gépjármű a Ford életében idén 90 000 fölé fog úszni, ami egy nagyon jó szám, tekintve azt is, hogy ennek nagyon kis része privát vásárló, főleg ebből a kategóriából, ebből az alsó középből ugye nagyon sok a flotta vásárló, nagyon sok leasing cég van, és nagyon sok olyan cég, kis és középvállalkozások, akik ezt az autót választják. Pontosan ennek megfelelően alakult egyébként maga a Focus élete, és nagyon sok olyan újítás került bele ebbe az autóba, ami nem csak a magyar, de az egész nyugat-európai piacon is pont a flotta értékesítésre és pont a minél könnyebb és minél nagyobb eladási számok elérésére serkenti és segíti az autót. Mik ezek? Többek között 2 új motor. Megtudtuk, hogy nagyjából egy motornak a kifejlesztése az 1 milliárd euró, tehát hogy ez nem egy hétköznapi összeg, nem fognak dobálózni azzal, hogy minden héten egy új motort építsenek, és miután a normák, a környezetvédelmi normák és egyébként a biztosítási díjak, súlyadók és stb. Nagyon-nagyon befolyásolja manapság az autóvásárlást, ezért egy picit még visszább mentek a köbcentivel, cserébe elérték azt, hogy ezek a kisebb köbcentiméteres motorok jobban fogyasztanak, mint a korábbiak, legalább olyan erősek, ugyanakkor könnyebbek is. Hogy ez pontosan mit jelent a valóságban, ezek 1,5 literes turbomotorok, van egy benzines és van egy dízel. A benzines a 150-182 lóerőt tud teljesíteni, éppen most egyébként az 1.5-ös turbós 182-es verzióban ülünk. Ebben 6 sebességes váltó van, ahogy kipróbáltuk itt a spanyol utakon, egy rendkívül agilis, rendkívül kényelmes és rendkívül jó motort és autót ismertünk meg ebből az L1-ből, és ha nem is váltja le az 1.6 turbót, de ez egy olyan új lehetőség lesz, ami azt gondolom, hogy főleg Nyugat-Európának, de természetesen majd Magyarországnak is egy nagyon jó választás lesz. Ugyanilyen fontos az 1,5 literes új turbodízel motor is, ami szintén rendkívül erős és szintén rendkívül megbízható. Tegnap azt próbáltuk ki, ugyanúgy 6-os váltóval, kézivel, de rendelhető természetesen automatával is. Nem ez a motor lesz feltétlenül a magyar piacon a legkedveltebb. Ugye tudjuk, hogy nagyon árérzékeny piacunk van, ezért többek között az is szóba került, hogy megmarad az 1.6-os szívó benzinmotor, tehát továbbra is lesz ilyen belépő modell, amiből egyébként nagyon érdekes, hogy van egy 85 lóerős verzió, amit viszont mi nem hozunk Magyarországra, miután ezt gyakorlatilag kizárólag a németek rendelték ezt az autót, ugyanis a német teljesítmény alapú biztosítás, ami nem olcsó, az arra serkentette a németeket, hogy igenis kiharcolják azt a saját gyáruknál, hogy legyen egy ilyen 85 lóerős belépő 1.6 szívó semmivel, tehát csak egy klíma van benne. Ezt mi mégse hozzuk Magyarországon, nekünk az 1.6-os a 100 lóerő fölött kezdődik, viszont ami jó hír a vásárlóknak, hogy ugye az új autó nem lesz drágább, mint a régi, ezáltal lesz 4 millió forint alatt egy belépő változat, amiben egyébként már 4 légzsák és klíma is lesz 1.6-os szívó benzinnel. Tehát azt gondolom, hogy hiába ülünk most egy nagyságrendileg, én úgy érzem, hogy 8 millió forintos autóba, ennek a feléért is már kaphatunk majd ilyen új Focust. Amire még óriási hangsúlyt fektettek, az a futómű,
és maga a vezetési élmény. Mindig is tudtuk, hogy a Focus az elmúlt időszakokban is minden egyes változatával az egyik legjobban vezethető, legkényelmesebb és legsportosabb, legjobb vezetési élményt kínáló alsó középkategóriás autó volt. Ezen igenis tudtak még pozitív irányba változtatni a Ford mérnökei, többek között új futóműhangolással, többek között könnyebb alkatrészekkel, többek között jobb gátlókkal, új kormánnyal, új kormánybeállításokkal, tehát gyakorlatilag még direktebb, még közvetlenebb a kormány. Itt a spanyol hegyi utakon kipróbálhattuk, tényleg úgy működik az autó, mint egy gokárd. Nem is várnám el egy idézőjelben családi autótól, hogy ennyire jól vezethető legyen, de tényleg akár sportosan is lehet közlekedni vele, hogyha nagyon szeretnénk, főleg mondjuk a 182 lóerős 1.5-ös turbóval. Két olyan biztonságtechnikai, illetve Focus ezt 50-ig is tudja, tehát ténylegesen a városban maximálisan használható sebességen belül ő gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy ha rendszámtábla van az előttünk haladó bármilyen terméken, legyen az busz, autó, motor, valami, akkor ő ki tudja védeni azt, hogy nehogy ennek neki ütközzünk. Ezek szintén olyan segítségek, amik azt gondolom, hogy nagyon fontosak a vezetéshez. Ezt el kell fogadni, hogy a világ abba az irányba halad, ami nem feltétlenül az én irányom, nem a V8 és nem a 2 turbó Mitsubishi világa, hanem a mindenre figyel körülöttünk az autó, egyre több lesz majd az elektromos része, minden mindennel összefügg, de én azt gondolom, hogy egy normál utcai sofőrnek ez igenis jó dolog, nagyon-nagyon sokat tud mindenkinek segíteni, nagyon-nagyon sok balesettől védhet meg mindannyiunkat, úgyhogy itt azt kell majd nekem elfogadnom, hogy igenis ezekkel a dolgokkal együtt kell tudni élni, és majd meg kell szokni, hogy így fog működni a világ. Letisztultabb vonalak vannak az utasterében, sokkal jobban átlátható, pedig eddig sem volt egy összekapkodott autó, úgyhogy én csak pozitívan csalódtam benne. Azonban van egy olyan újdonság, ami egy elektronikai fejlesztés. Az új Focus bevezetésével a Ford lépett egy óriásit, és bemutatta nekünk a Sync 2 rendszert. Ez a rendszer egyébként már élt a Ford életében a Sync 1 néven. Ez gyakorlatilag egy hangvezérléses, számítógépes felület, ami átlátja az egész autót, és nagyon sok mindenre képessé tesz bennünket, pusztán csak hangparancsokkal. A kormányon található itt egy gomb, a kis kezünknél, természetesen a multifunkciós a kormány, hát ezt nem kell mondanom, gondolom ezt manapság mindenki tudja. Itt a gomb, és hogyha megfelelő parancsot mondunk neki, akkor többek között a légkondicionálót, a navigációt, a zenerendszert és nagyon sok olyan egyebet tud kezelni, amire szükségünk van menet közben, de a mai modern világban már annyi gomb lenne, meg annyi érintő képernyő itt a nagy kijelzőn is, hogy akár el tudnánk veszni benne, vagy elvenni a figyelmünket a vezetésről. Ezt segíti a Sync 2, de ezt már láttuk más márkáknál, tehát ez nem lenne annyira újdonság. Az igazi újdonság, hogy ezt úgy oldotta meg a Ford, hogy szinte mesterséges intelligenciája van a gépnek, hiszen visszakérdez bizonyos kérdéskörökben. Tehát, hogyha azt mondom neki, hogy éhesek vagyunk, akkor felajánlja azt, hogy mondjuk meg, hogy milyen fajtájú ételt szeretnénk kapni. Akkor elmondjuk, hogy olasz, franciát, kínait, halat, bármit, és akkor elkezdi keresni a környékben ezeket az éttermeket, és elkezdi felajánlani, plusz korábbi értékelések alapján akár még arra is rá tudjuk venni, hogy ő elmondja, hogy az eddigi Ford tulajdonosok, vagy az eddigi visszajelzések melyik éttermet tartották a legjobban. Ezután ki tudjuk választani, melyik éttermet szeretnénk, és akkor oda navigál. Ugyanígy tudjuk változtatni hangvezérléssel azt, hogyha mondjuk iPodot használunk a kocsiban, és át akarunk váltani rádióra, vagy meg akarjuk hallgatni a híreket, akkor keres nekünk egy olyan csatornát, és mindössze csak ezt a parancsot kell megadnunk. Nézzük meg, hogy ez hogy működik a valóságban. I'm hungry. Search where? Area Malaga. Sorry, tell me where you'd like to search. Search nearby. Please choose. Már is ott vannak az éttermek. Line 3. When ready, use the pause button and then say set as destination or set as waypoint. Set as destination. Setting new destination. És már is kalkulálja az útutat. Azt hiszem, valami malagai M-betűs éttermet választottunk, egyáltalán emlékszem melyiket, csak a harmadik sort, és már is elkezdett navigálni az új célunk felé. És ez csak egy olyan, amit az autó tud. Itt figyelték, a kormányon se kellett levennem a kezemet, tehát gyakorlatilag elképesztően profi a rendszer, és
És azt tetszik benne nagyon, hogy ahogy látszott is, amikor nem jól szóltam hozzá, akkor nem az van, hogy feladja a feladatot, hanem elmondja, hogy miket tudok választani, milyen parancsokat tudok neki kiosztani, ezáltal miket tud értelmezni. Magyarul nem akadunk meg azon, hogy valami